Volt egy ilyen. Ott van az is az asztalon. Valami nem stimmel. Ott volt egy dongó. Eldobtam a gettibe. Kurva jó volt. Jó, Red Army, ez a legjobb szám. Fejetek végre. Ez kurva jó ez a szám. Oda! Ott van a papa, az meg Argentinába jött. Volt egy ilyen. Oda mentem érte, bazd. Rá is van írva. Nem, úgy vettem le az előbb. Most te hülye vagy. Én vagyok a hülye. Ott a szituációk, ezt kihoztam. Én vagyok a hülye. Nagy tökkel van. Most már én. Igen. Köszönöm, hogy te ismerted, pedig soha nem szoktál semmit. Hagymát baszod? Én mindig mindent beismerek. Show me a pussy. Szegenről van. De sőt, te vagy az oroszlán. Desiree haverom. Neked tényleg Show me your pussy. Show me your pussy. csináld már fotót! Kamerátok hülye gyerek. Milyen köcsög, bazd. Azt a kurva engedtem, bassz meg! Azért tudom, hogy fogásokat. Meg mit úsztál fel? Keks fogás volt. Hátulról csipéssel, hallod, Pisti? Meg foglak ölni. Ezért birkózós tudni. Magyarázzam el a feleségemnek, basszak, hogy ez De azt hogy csináltad, bazd meg? Hátulról benyújtás meg magadod a körmöddel? Mit csináltál, bazd meg, hallod? Feleségednek? De mit csináltál vele, Pisti, hallod? Megharap. Csináltam volna. De jó, szabályos birkózó. Hát nem érted? Erősen megharapta a fejemet. Mit tudtam csinálni? megharapod, bazd meg! Ezt tanulta a sportszerű. Elhalasztotta a bőrömet, bazd meg, egy 10 Például nem tűnt. Hát nem, hát király. Azt sem vettem, megharaptam, bazd meg. Nem vettem észre, hallod? Nézd már, bazd meg, mit csinál! Nézd már, bazd meg, mit csinál! De ez megy a játékban, nem? Megharapod, elhalasztotta a bőrömet, bazd meg, egy 10 filléres, bazd meg! Itt vállás lesz. Aha, pálinkát. Esküvő! Jó van, bazd! Csukd már fel a villanykefe! Te nekem nem magyarázzál, feszóka. Figyeljetek, itt a villanykapcsoló gyerekek! Ez nem jó. Azt elrontottam? Ha az egyik helyet elvároztam tőled, bazd meg, akkor mire szólsz, mi?